A február a gémszarvasok életében különleges időszak, hiszen ekkor kezdődik az agancshullás. Ennek folyamatáról és a gyűjtés szigorú szabályairól kérdeztük a Szántódi erdészet szakembereit. Szarvasfélék hímivaró egyedei ilyen tájt elhulajták trófeáikat, és gyakorlatilag a következő üzekedési időre új agancsot növesztenek. Ez azt jelenti például egy idősebb, korosabb, jobb képességű szarvasbika esetén, hogy 6-7 hónap alatt 10 kg-nyi csontot rak újra fel majd a fejére. Miért fontos ez az időszak egy vadgazda számára? Azon kívül, hogy azokat az agancsokat, ami után megtalálva kézbe veheti, mely bikákat szarvasbőgés idején megismert, elbírált, esetleg voltak kételjei, hogy ennek a bikának mekkora a súlya, mekkora akkora, elég időse már golyóra érett kort elérte már. Ezeket az információkat egy kézbe lévő agancsról megkapjuk és ki lehet nyerni. Ezért ez számunkra nagyon-nagyon fontos információt jelent az állományunkról. Azért ezek a hullajtott agancsok egy nagy része ritkán kerül a vadgazdálkodóhoz, mert ugye mindenki számára ismert az illegális agancsozás, ez ebbe az időszakban igen intenzíven folyik különböző vadászterületeken. Az illegális agancsozást egyes emberek megélhetési problémái és a fekete kereskedelem is nagy mértékben mozgatja. Ez azt jelenti, hogy ezek az emberek egész nap, gyakorlatilag reggeltől estig, mindegy két hónapon keresztül a vadat nem kímélve űzik, hagyják azokat az anyagi haszonszerzés céljából, és ezzel komoly károkat okoznak a vadászatra jogosultaknak, közvetlen károkat és közvetett károkat is természetesen. Olyan személyek, olyan tevékenységet végeznek, ami a gémszarvasnak nagyon-nagyon megváltoztatja a napi rutinját, napi életmódját. Míg egy természetes körülmények között az év többi hónapjában a nappali pihenőidőszak és az éjszakai aktivitása jellemző a gémbikákra, ebbe az időszakba, amikor az illegális agancsozók ellepik az erdőt, mezőt, a bikákat plusz mozgásra kényszerítik. Egész nap menekülnek, helyet változtatnak, a biztonságos beálló helyeiket ott hagyják, és újakat próbálnak felkutatni. Sokszor esélytelenül, mert már ott is végzik ezt a tevékenységet mások, ezért ők kikényszerülnek gyakran az erdőn kívülre, mezőgazdasági területekre. Ott gyakran magával az átkergetett csapatok a tiposásukkal is okoznak kárt a mezőgazdálkodóknak, de ugye a fő probléma az, hogy többszörös az energiaigénye, ezért sokkal nagyobb táplálékfelvételre van kényszerítve, ezért a legelési káruk is sokszorosa, mint más normális életkörülmények között ez szokott lenni. Turistákat továbbra is szívesen várjuk az erdőben. Az a kérésem viszont hozzájuk is, hogyha ilyen jogellenes cselekményt tapasztalnak, mint például emberek agancsokat cipelnek jobbra-balra mindenféle az erdőbe, vagy hajtják a vadat, az a kérésem, hogy az illetékes vadászatra jogosult hivatásos vadászt, nagy Isten rendőrséget próbálják meg értesíteni, és mi természetesen mindent megteszünk, hogy fellépjünk ellenük. Egyébként is szervezünk minden évben a rendőrséggel közös akciókat, hogy az erdőben ezt az illegális mozgást a minimálisra korlátozzuk. Az előző években több példa is volt, hogy illegális agancsozó csoportokat tudtunk tetten érni. Ő náluk házkutatásokkal, gépjárművek átvizsgálásával természetesen az eltulajdonított agancsokat, az összeset visszaszereztük, sőt az ő tanúvallomásaik alapján társaikra is fény derült, és a rendőrség tovább tudta végiggöngyölíteni, és így jelentősen tudtuk csökkenteni a nyomást a vadászterületünkön. Hogyha 50 000 forint értékben van ez a megtalált agancs, akkor jogtalan elsajátítás révén szabálysértést követel, ha 50 000 forint fölött van, akkor már bűncselekmény kategóriába sorolja ezt a tettet a rendőrség, és itt szeretném még kihangsúlyozni azt, hogy a hullajtott agancs gyűjtésének megkísérlése, tehát hasonló elbírálásban részesül
Tehát ha valaki csak megpróbálja, és ez ilyen jellegű tevékenységet folytat, az is szabásértést, illetve bűncselekményt követel. Hivatásos vadász kollégáim a nap 24 órájába teljesítenek szolgálatot, bárhol, bármikor feltűnhetnek az erdőterület kerületjük pontjába, és ezt leggyakrabban nem is egyedül teszik, hanem a rendőrséggel szorosan együttműködve, rendőrjárőr kíséretében. Azokban az esetekben, ha valaki ezekkel a hullajtott agancsokkal kereskedik, felvásárolja, ő számíthat arra, hogy ott már orrgazdaság büntette miatt fogják őt felelősségre vonni. Optimista vagyok, és úgy gondolom, hogy azért egy hajszálnyi javulás látható ezen a téren, de teljesen csak akkor lehetne megszüntetni ezt az illegális tevékenységet, hogyha fekete kereskedelmet felszámolnánk, például az illegális fémgyűjtéshez hasonló szabályozásokkal.